valaki meghallja a legendás Harcsás vizeken című filmsorozat címét, szinte biztos veszem, hogy éljen a nagyvilágban bárhol, elsőként Spanyolország és az Ebro folyó, majd utána nagy valószínűség szerint Olaszország és a Pó folyó jut az eszébe. Sorozatunk első részében ígéretet tettem arra, hogy ezeket az emblematikus helyszíneket is végigjárjuk. Amikor eldöntöttem, hogy az Ebro folyón szeretnék horgászni, akkor elsőként a mellettem álló Koller Csaba jutott az eszembe, aki több mint 10 éve él már itt Spanyolországban, és mi 7 évvel ezelőtt forgattunk már egy közös filmet, amelynek a címe Ebro Metód. Akkor metódféder technikával, féderbottal nagyon szép pontyokat fogtunk. Visszanéztem egyébként, Csabi, most ezt a filmet, és az elmúlt időszakban ez 272 000 megtekintést ért el. Ez a mi csatornánkon is egyébként nagyon nagy számnak tekintendő, és ha megnézed a kommenteket, jó néhány spanyol hozzászóló is van. Biztos veszem egyébként, hogy akarva akaratlanul, de hozzájárultunk valamelyest a spanyol metódféder horgászat népszerűsítéséhez és fejlődéséhez, független attól, hogy ezt most az Ebrón vagy bárhol máshol használja. Így van. Így nem volt kérdés, ha visszatérek Spanyolországba, az Ebro folyóra, akkor természetesen Csabát keresem. Ráadásul kapura jött az, amit ő is az utóbbi időkben felépített, úgyis a pontyok mellett egyre aktívabban horgászik harcsákra. Mindig így kedve nézem egyébként a nagy harcsáirat. Ezek között már van jó néhány 250 cm feletti is. Ilyenre pályázok én is. Na szóval megfogod. Dolgozunk rajta. Szóval Csaba, nyugodtan mutatom, a környék egyik legjobb harcsa specialistája. De mesélj te is egy kicsit magadról, hogy mi történt veled az utóbbi néhány évben. Hát abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy Spanyolországban megtaláltuk a helyünket. A Ribaroja nevű község mellett Flixbe egy horgászboltot üzemeltetek. Ugye, ami a munkám, az a hobbim is, nagyon örülök neki. Illetve sikerült megvásárolnom ezt a gyönyörű telket, ami a horgászok, illetve horgásztatok, fogadok vendégeket, barátokat. Most ugye hol vagyunk? Ribarojában. Ribaroja de Ebre a község neve. Igen, és mondod, hogy van 3 fő központi rész az Ebrón, melyek ezek? Sorolj föl, légy szíves. Ez így igaz. Középső szakaszon meg Genza szakasz, szerintem ezt mindenki ismeri. A legfelső pedig a Caspe tározó. Tehát ez a 3 fő Ebro terület van, horgászterület, amelyet... Hát turisták által ez a legismertebb. Aha. Így van, ez a Ribaroja falu egy turisztikailag felkapott hely. Mai napig is fogadja itt a vendégeket, horgászturistákat. A halászat itt egyáltalán létezik még, vagy az már... A halászat teljes egészében megszűnt, így már csak horgásztatás folyik. Helyes. Gábor, nagyon örülök, hogy újra itt vagy, együtt horgászunk, és megmutathatom, hogy horgászunk harcsára, perlettel. Azt gondolom egyébként, hogy a kedves nézők, mivel már sok hasonló jellegű filmet láttak, főleg innen az Ebróról, hogy már mi sok újat nem fogunk tudni mutatni. Na most mindig a részletekben búvik meg a lényeg, és a Csabával történt előzetes beszélgetések alapján szájtátva hallgattam egyébként, hogy mennyi finomság kell ahhoz, hogy végül eredményesen lehessen ezt a módszert is alkalmazni. Illetve azt is 100%-ig biztos veszem, hogy ilyenkor a nézők azt gondolják, hogy Csaba, már ezt hány hónapja etetted nekem ezt a helyet? Egy se. Na ez a baj, hogy nem etetted, de miért nem etetted a helyet nekem? Nincs előkészítve? Úgy vártál engem? Nincs. Tudod miért? Azért már áradt a folyó, úgyhogy nagyon nagy szerencséd vagy, hogy ilyen, ebben az időszakban tudtál jönni, hogy visszaállt a folyó a normális állásból, és tudunk horgászni, illetve a víz hőmérsékleten napról napra picit melegszik, ami a harcsahorgászatnál nagyon fontos. Ugye, amikor elhatároztuk azt, hogy közösen fogunk horgászni, nem titok, ezt nem tegnap előtt találtuk ki, hónapok ezelőtt kezdtük el szervezni a túrát, te megadtad nekem, hogy április vége valószínűleg az egyik legjobb időszak lehet a harcsa horgászatára, itt az Ebro folyón. Tök jó, kiválasztottuk, de egy dolgot nem tudunk befolyásolni, a jóistent és a természetet, tehát nyilvánvaló, hogy ha árad a folyó, akkor árad a folyó. És ugye
múlt hétre beígért, vagy akikre számítottál múlt héten vendégeket le kellett mondani, ugye, mert hát még akkor meghorgászhatatlan volt a folyó. Szóval a lényeg, nulláról kell felépítenünk ezt a horgászatot, de ez viszont pont jó arra, hogy aki hasonlóra vetemedik, hasonló szeretne kipróbálni, akkor az tudja, hogy ha keres egy szűz helyet, nulláról akarja felépíteni, hogyan kell mindezt tenni, hogy végül szép harcsákat foghasson. Ha nem fogunk harcsát, akkor belelőkek a vízbe. Mutassuk ezt meg! És most hozom a Magic Bait-et, igaz nem metód, de kis halaknak hozom a kaját. Na mutasd! Milyen titokkal készültél? Egy hót egyszerű dologgal készültem, hagyományos etetőanyaggal, és egy kis halibut olajjal. De minek kell etetőanyag? De most komolyan, tehát miért? Ez az etetőanyagra itt azért van szükség, hogy fölcsaljuk az apró halakat, amire majd a harcsa fel fog figyelni, mivel az apró halak majd eszegetnek a fenéken. Nyüzsögnek ott. Nyüzsögnek és hatalmas vibrációt képeznek, ugye köztudott, hogy a harcsák meg érzékenyek a vibrációra, illetve az ebből kiáramló olaj a folyó el fogja vinni, és azon fölúsznak a harcsák a mi horgászhelyünkre. De ez tényleg működik itt, vagy most hülyítesz engem? Tényleg működik, reméljük, fogod ezt látni. Van jelentőség, hogy milyen olaj, milyen fajta? Igen, nem hempolaj, ez egy halibutolaj egyébként. Halibutolaj volt, Ez egy nagyon büdös. Nagyon erős halas illata van neki, igen. Halas illata van. Érzem. Úgyhogy ezt most egy kicsit bekeverjük, így begombócoljuk, és akkor bedobálunk belőle egy jó csomó gombócot. Jó? Ebben van egyébként egy ilyen kukoricaperlet is. Aha. Valószínűséggel különben a pontyok is föl fognak jönni rá, nem horgászunk pontyra, de lehet hozzá szerencsénk, hogy fogunk egy 20-25 kilós példányt is akár a harcsázás közben? Igen, bizony, és nem is akár mekkorák. Mivel nem horgászunk nagy horoggal, meg fogjuk mutatni. Befér a pontynak a szájába is. Befér a pontynak a szájába, így hatalmas egyediket tudunk fogni. Jó, hát nem ők az első számú célhalaink, de úgyhogy azért nem fogjuk elüldözni őket. Na, akkor ezt gombócoljuk, azt mondod? Aha, jó tapad. Aha, jó tapados gombócok. Hát valószínűleg ezek le fognak menni a fenékre, sort bontanak. Egyértelmű, aha. Csináljunk legalább vagy egy 10-et, aztán megetetjük őket. Kellemes, intenzív halas illata van neki. Kezdésnek ennyi elég? Igen, ez elég is lesz. Milyen távolságba dobjuk be ezeket a gombócokat? 20 méterre, itt a folyónak a legmélyebb pontja. Itt, ezen a felén van a legmélyebb pontja? Igen. Tehát ahogy megyünk a túloldal irányába, se kiesedik, jól értem? Kiesedik el az Ebro, igen. Igen? Akkor ez most nekünk egyébként pont kedvező is lehet, nem? Így van. Na dobd az első gombócot, légy szíves, és akkor mutasd meg, hogy hova. Minél nagyobb körbe szórjuk szét, annál jobb. Itt most az a lényeg, hogy ide hozzuk a halat, nem az, hogy koncentráton etessük. Én egyébként azért nem etetik te feléd, mert ugye arra viszi a víz. Igen, az egyébként ezzel a látszólag békés vízfelszínen, sodródó pihéken látszik, vagy leveleken látszik, hogy ez meglepően gyors egyébként, pedig azt mondod, hogy meg van lassulva. Hát ahhoz képest, ami volt egy héttel ezelőtt, igen. Akkor minden Niagara? Így van. Aha. Hát folyik ez rendesen ez a víz most. Nem kérdés, hogy folyóvíz. Gábor, vezetésre meg is vagyunk, ezután már kis halibutperletet szórunk rá, és rárakjuk a csaliénkat. Na Muti, várjál, mielőtt beszórod. Hadd kérdezzem meg, hogy most annyi mindent lehet hallani már itt az Ebro horgászatról. Lehet pelettel etetni, vagy nem lehet pelettel etetni? Szabályozza a törvény, vagy mi van ebben most? Lássunk már egyértelműen. Igen, lehet halibutperlettel etetni, szabályozza a törvény. Fejenként naponta 2 kilót lehetne. Amit most mi is betartunk, mert egyszerre 2 kilót beszórunk. Most közelebb is szórok. Először egyébként érdemes így terítve beszórni a placot, hogy a halak minél nagyobb körbe találjanak perletet, és akkor jönnek közelebb a horgunkhoz, majd szűkítjük az etetést. Aha, tehát akkor egyre kisebb lesz. Egyre kisebb lesz, és akkor egyre koncentrálva a horgunk fölé fogjuk automatikusan dobni, mivel víznek van sodrása, ugye 5 méterre fölé szórunk, és körülbelül az ott landol a horgunk. Milyen mély a víz előttünk? 5 méter. 5 méter? 5 méter. Aha. Na mutass, hogy csinálod. Tehát egy kicsit oldalról dobom el, egyébként sokan nem tudják, nem szabad telerakni a lapátot, mert akkor nem tudsz jól dobni, szétszóródik a perlet. Igen. Egyébként sokkal koncentrálva, hogy kevesebb van benne, kevesebbszer, többet juttatunk ki, ugye. Így. Nagyon egyszerű egyébként a használata, most segít a hátszél is. Beszórjuk a placot, és akkor
Végeztünk. Végére maradt egy pár szem, azt hadd dobjam be én. Jó, próbáld meg a... Nagyon szép volt. 3 darab maradt. Jó. Az a szerencseperlet. Ügyes vagyok? Ügyes, nagyon. Jó, majd húzzak vissza egy kicsit. Nehogy húzom. Ott bárki tud halat fogni. Jó húzós, jó erősre állítsa. Oké. Biztos, hogy még a kapásban visszakattintod a vétrúnet, akkor be tud rántani a hal a vízbe. Így. Tökéletesen működne. Itt is megpróbáljuk. A rezgésre nem működik, csak húzásra. Ez a szépsége. Oh. Ezért jók ezek a kapásjelzők, mert mozgatja őket a szél, így nem reagálnak rá, de viszont ha hal meghúzza a zsinórt, akkor igen. Na mindjárt rájátszom ezt, ahogy mutattad. Oké. Aha. Figyelj, ha szerencsénk van, mikor fogunk halat? Reményeim szerint még a héten fogunk egy párat. Van előttünk egy pár nap, igen. Szóval ha szerencsénk van, akkor egy-két-három napon belül jöhet hal. Végre kellemesen süt a nap. Hallod, én éjszaka nagyon fáztam. Hát hány fok volt? 4 fok. Ja. A hegyek között azért hiába vagyunk Spanyolországban, itt is lehűl a levegő. Így van, meg még hozzá tevődik a magas páratartalom, ezért fázta. Rajtad a pufolyka, rajta meg a termogatja. Mindegy, túléltük. Remélhetőleg napközben már jobb idő lesz. Hát figyelj, délután meg az éjszaka az úgy telt, ahogy vártuk, illetve hát nyilván örültünk volna már, hogy megjön az első kapás, de nem történt semmi. Mi a folytatás? Hát etetünk továbbra és csalizunk, és várjuk a halat. Bízunk benne, hogy meg fognak érkezni. Reméljük. Na csináljuk! Csináljuk.
Itt az első kapás végre. És az első hal. Elveszem a kapásjelzőt. Most vette észre, hogy meg lett akasztva. Csabikám, végre itt az első kapásunk. Ez harcsa lesz. Mekkorákat rábólint. És érdekes, hogy nem az alsó, hanem a felső horgot vette föl, pedig hát a víz egyértelműen balról jobbra folyik. 100%-ig biztosan vettem, hogy a beszólt peletzöme, az szépen lesodródik, és ezzel ellentétben fölülről érkezett a hal. Vagy a felső horgot találta meg előbb. Végre megjött az első halunk. Így van. És egész jó erőben vannak. Ez egy gyönyörű szép harcsa. Valakinek már akár a rekordja is. Így van. Ott a pellet a szájába. Hát mégis mit evett volna meg, ha nem a pelletet, igaz? Végre megjött az első harcsánk. Ez gyönyörűen akadt. Így van, oda, ahova kell. Szája sarkába, ebbe az izmos részbe. És a két szem pelet. Milyen érdekes, hogy mondod, hogy próbáljuk meg ugye a etetőpeletet föltenni. Igen. Azt, amivel ugye etetünk, nem pedig ami gyárilag elő van fúrva, be van olajozva. És lám, jó volt a tipped, jó volt a praktika, mert rövid időn belül érkezett rá kapás. Így van. Ez a szép harcsa formájában. Hozom a fertőtlenítőt, fertőtlenítsük le. Igen. Tudom, hogy minden kezdet nehéz, de így van az rendjén. Meg kell dolgozni minden halért, a világ minden pontján. Örülni kell minden halnak. Így van, én abszolút örülök ennek is. Kicsinek, nagynak, de reméljük azért nem sokára érkezik egy nagyobb, amiért jöttél. Megdolgozunk érte, és remélhetőleg beérik majd annak is a gyümölcse. De figyelj, egy jobb kezdetet nem is kívánhattam volna. Gyönyörű, szép, izmos, erős harcsa Pelec Csalival, az Ebró folyóból. Én is örülök neki. Gábor, gratulálok az első ebrói harcsáthoz. Nagyon szépen köszönöm, Csabi. Nagyon szívesen, de dobjuk be mi hamarabb, mert horog a vízbe, van esélyünk halat fogni. Igen, valószínűleg nem egyedül közlekednek ezek? Valószínűleg nem, a kisebb egyedek azok csapatostól érkeznek, a nagyobbak ugye válogatósak egyedül. Figyelj, 24 órával ezelőtt kezdtük meg a hely előkészítését. Ugye mondtad, hogy ha szerencsénk van, akkor egy-két napon belül megérkezett az első harcsa. Figyelj, az első napon megérkezett. Egy teljesen szűz területen, egy nullából felépített helyen. Hát csináljuk tovább. Gratulálok. Csalizzunk, dobjunk újat. Ennyi.
hosszan, ugye? Na. Távolabb. Tudod, mit nem értek? Hogy alakult ez ki itt az Ebrón? Miért pelettel horgásztak a harcsára? Miért nem horgásznak az emberek nadállyal, lótetővel, élőhallal? Hát az, amivel egyébként bárhol máshol a nagyvilágban lehet harcsát fogni. Ez egy ragadozó hal, hát ez nem peletevő. Igen, elméletileg a lótetővel lehetne horgászni, az engedélyezett. De mivel, hogy nem nagyon van ezekben a szárazföldekben, hogy nagyon nagy szárazság van, nem igazán él meg a lótető. Nadály, tájidegen. Micsoda? Nadály? Nadályos tájidegen nem lehet használni, tehát ki van inni tiltva. De nem is engedélyezett a használata? Nincs is itt, nincs Spanyolországban, mi a tájidegen nem lehet használni, invazív fajnak számít. Ha nadály fölrakod, nagyon-nagyon megbüntetnek érte. Az igen. Az élőalas horgászatot 2 évvel ezelőtt beszüntették. Sőt, még azok származékával se lehet horgászni. Tehát nem használsz még halszeletet sem. Tehát például veszel a boltba mondjuk tengeri halat, vagy makrilát, vagy bármi. Így van, rábögtél a lényegre. Egyedül szardinát lehet használni, szardinia, biztos mindenki tudja, milyen tengeri halról beszélünk, és döglöttet lehet használni. Kizárólag csak az engedélyezett. Élő szardiniát nem, döglött szardiniát igen. Nagyon beszigorodtak a szabályok. Hey, sajnos igen. És akkor maradt a pelet tulajdonképpen? Maradt a pelet, ebből is ugye, ahol mint említettem már, 2 kiló per fő per nap. De figyelj, ez alapvetően, ha ez így halad, tönkreteszik az ebrói horgászatot, nem? Sajnos igen. Tönkretesznek ezzel a horgászatot is, tönkreteszik meg a ővelük foglalkozó horgászatokat, horgászboltokat is tönkreteszik. A turizmus kompletten, ami erre épül. Teljes mértékben ez így. Miért jó ez a spanyol államnak, vagy a spanyol szövetségnek, hogy nem tudom kihozni ezeket az idióta szabályokat? Sajnos ezt én sem tudom rá magyarázatot. Jó lenne, ha megérteném, akkor esetleg lehetne rajta változtatni. Erőszakos játékos. De jó, hogy megakadt a nád szélébe. Nagyon sajnálom, hogy elment ez a hal. Hát én is, Gábor, de volt egy bedőlt fánk. Valószínűleg tele volt zebrakagylóval, és elvágta a zsinót. Nem tudtuk megszabadítani tőle. Éreztem, hogy nagyobb hal volt egyébként. Hát igen, jó, gyorsan elhúzta azt a 25 méter zsinót. Jó, de hát ez egy vadvíz, Így ez van. egy folyóvíz, akadókkal. Sajnos ez benne van. Nem látjuk, hogy mi van az ajzaton, úgyhogy még gyorsabbnak és még határozottabbnak kell lennem, hogy elkerüljem ezt. Vagy egyáltalán elkerülhető egyáltalán az, hogy ilyen történjen? Sajnos ez csak horgászat közben terül ki, hogy az áradás milyen fákat hoz ide. Az áradás után mindig megváltoztatja a medret. Igen, igen. Jó, hát Csalizunk! It's a fishing, mondaná az angol. Csalizunk, dobjunk, és fogjunk egy másikat. Ennyi. Sajnos az előző fárasztás során oda lett a végszerelékünk.
a vadvízi horgászat már csak ilyen, viszont ez remek alkalom arra, hogy megmutassuk azt a rendkívül egyszerű, de annál hatékonyabb végszeléket, amelyet itt a peletes harcsa horgászata során használunk. Újra szereltük már, hogy ezzel se húzzuk az időt, viszont megkérlek, Csabi, hogy mutassunk be ennek részleteit. Jó, Amit a kezedben fogsz, az ugye a... Főzsinór. Milyen vastag a főzsinórunk? A főzsinórunk az 55-ös jelen pillanatban. 55-ös fonott, teliben, ugye? Teliben fonott. Valamelyiken láttam, hogy volt egyébként még vastagabb. Igen, egy fárasztó zsinór tettem rá. Mi az a maximális vastagság, amit használsz? Hát 60. 60-65 az elegendő, ugye? Ez elegendő, így van. Okay. Jó minőségű zsinór. Akkor a főzsinór csatlakozik bele egy forgóba, egy erős forgóba, ugye? Ennek a szakítószerűsége minimum 100 kg. Így van. És akkor haladva tovább, ugye azt látom, hogy a forgószem másik felébe fűzted bele a horogelőke zsinort. De én láttam már jó pár alkalommal, hogy elkövették azt a hibát, hogy a karabinerbe, amelybe az ólmot rögzítjük, pontosabban ez nem ólom, majd erről mesélsz később te, ugye? Ebbe akasztják bele. Mit eredményezhet, hogyha a karabinerbe akasztják bele a horogelőke zsinort? Ha ide akasztanánk a karabinerbe a horogelőkét, akkor fárasztás közben előfordulhat, hogy ez kinyílik, mivel ezek 55 kilóra vannak kalibrálva. Tehát ezek nem arra vannak tervezve, hogy a halat megtartsa, hanem a súlyt. Menjünk tovább a szerelék további elemein. Most ugye itt kalimpál ez a nagyméretű kősúly, amely rozsdás. De miért rozsdás? Ez egy olyan környezetbarát kősúly, ami fémszármazékot is tartalmaz, azért látszik rozsdásnak, ugye használtuk már. Oxidálódott, a fémgolyók vannak egyébként benne. És miért kell ezt használni? Miért szükséges? Miért nem használunk hagyományos ólmot? Azért nem használunk, mert 2 évvel ezelőtt a spanyol kormány betiltotta az ólom használatát. Végre egy újabb szigorítás. De mondtál egy érdekes dolgot, hogy a szükségszerűség viszont pont további jó eredményeket szült. Mesél a harcsának az érzékszerveiről? Azt tapasztaltuk, hogy mikor ezt a súlyt használtuk, még az ólom súlyjal párhuzamosan, akkor erre több kapásunk volt. Illetve hát nem erre, hanem erre a végszerelékre. Végszerelékre, így van, amiről beszélünk, erről valószínűleg azért, mert ebbe kevesebb a fém. Aha. Mert gondolod, hogy ennyit számít, hogy amikor a harcsa a végszeréket kerülgeti, és mondjuk egy ilyen 3-4-500 g-os ólom tömeget az érzékszerveivel megérint vagy érzékel, akkor elmenekül tőle? Így van, valószínűleg ők a fémeket érzékelik. Igen, az utóbbi időben ez egyébként trend, hogy a horgokat levédik, minden egyes forgót levédenek, vagy olyan gumiborítással látnak el, amelyen keresztül ugye a harcsa direkt módon a fémhez nem tud hozzáérni. Nyilván ez nem véletlen. Tehát akkor valószínűleg ez azért van. Ez esetben akkor tulajdonképpen nektek jót tettek ennek a kősúlynak a használatával, mert több kapást eredményezett a harcsahorgászat során. Ez így igaz. Nem maradt más ugye hátra, mint a horogelőke. Ennek a fonott horogelőkének a vastagsága? A 0,60-as. Egy viszonylag kisméretű, már a harcsahorgászatban kisméretűnek számító vaskos erős horog van ennek a végén. Ugye ez egy 4x0-ás horog. Ez került felkötésre a kb. 80 cm hosszúságú horogelőkére, és jól látható, hogy ez egy trükkös hajszálőkében végződik. Ennek a kötését majd meg fogjuk később mutatni.
Én nagyon szeretem az állatokat, és úgy látom, az állatok is megérzik, hogy ki az, aki szereti őket. Mióta megérkeztünk, Csabának a mocskája nem hagy békén, árnyékként követ mindenhova. És mivel ugye tudja, hogy szeretem, ezért egyre közelebb bújik hozzám, lassan már az ágyról és a párnáról is leszorít engem, de nem baj, elnézem neki. Jól érzed magadat? Totó. Az a neve, hogy Totó. Milyen jó neve van. Doromból nekem Totó cserébe. Majd én alszok lent a földön, jó Totó? Te meg nyugodtan aludj itt az ágyba, nem lesz tőle probléma. Erősen Doromból, csollom. Itt az újabb harcsa. De jókat billent. Ez jó lesz. Csabikám, gyere, mert újabb halunk van. Akkor a reggel meghozta az első szép harcsát. Én közben előkészítem itt a placot. Hallod, Csabi? Értem én, hogy Spanyolország egy mediterrán ország, de baromi hideg van. Ez a kellemetlen nyugati szél, ez drasztikusan tovább hideg a levegőt. Itt van már a hari. Na, jött megint egy harcsa. Ez nem egy rekordméret, de legalább fogtunk valamit, nem? Step by step. Lépésről lépésre haladunk. Nem egy óriás, de egy újabb szép harcsa. Oké. Na, ez gyorsan beadta magát. Itt van a cat, meg a catfish. Cica, ugye? Csabikám, ezt kéne megfognunk, ami erre ráharapott. Így van, szépen látszik a fognyom. Fú, ez durva, ez egy olyan 40 cm széles pofa legalább, ami így van. Ezt így keresztbe elkapta. Van itt rendes harcsa. Van, csak még nem érkezett meg a horgunkra, mert késik nem múlik. Itt a második napunk első reggeli harcsája. Így van. Gratulálok a haladhoz, Gábor, de én nekem most el kell menni. Nyitnom kell a boltot. Találkozunk délután. Hozol nekünk ebédet? Persze, nagyon szívesen. Nem fogunk ilyen halni? Biztosan nem. Jó van. Tudom, beszéltük igen, hogy neked kell nyitni a boltot, maximálisan megérteni és elfogadom. Köszönöm szépen az eddigi hasznos praktikákat, tanácsokat. Megpróbálom ezeket hasznosítani, és mikor jössz, akkor egy még nagyobb harcsát mutatni. Remélem végigéri a ponyvát. Megteszünk érte mindent. Jó munkát kívánok! Szia!
Érdekesen küzd ez a harcsa. Nem lesz túl nagy valószínűleg. Hát ez nem harcsa. Ez egy hatalmas nyurgaponty. Ó. De ezek a pontyra horgásznék, nem biztos, hogy fognék ekkorát. Ha. Elcsente a harcsák elől a peletet. Szép nagy nyurgaponty, ebrói nyurga. Ott a szájában a két pelet. Erre nem voltam felkészülve. Peti, légy szíves, hozd meg a merítőt, ott van a túlsó állásban. Köszönöm szépen! Te mindenit, mekkora vagy? Alig fért a verítőbe. Mondta Csaba, hogy lehet számítani nagy testű pontyokra is. Akkor is mondtam, hogy nem ők az első számú célhalaink, de egy ekkora pontynak mindenhol örül az ember a világban. Mondjuk egy ekkora szájban már simán befér ez a nagy harcsázó horog, nagy, hát pontyhoz képest nagy, és dupla 22-es pelet. Hú, de jó akadt. De jó súlyos vagy. Hát úgy látom, a pontyok engem mindenhol megtalálnak. Szinte biztos veszem, hogy a legnagyobb pontyunk nem volt ekkora, amikor Csabával közösen metódoztunk, és céltudatosan pontyokra horgáztunk itt az Ebrón. Hát ennek is eljött a napja, hogy egy ilyen kapitálist a kezemben tarthassak. Harcsázás közben. Bizonyára sokakban felmerül, hogy miért kell a botokat így égbe állítani, miközben, hogyha mondjuk a végszelék felől közelítjük meg a
harcsás cuccot, akkor láthatjuk, hogy az tulajdonképpen egy egyszerűsített pontyos végszerelék, ugye hajszelőként felkínált csalival, akkor helyezhetnénk a botokat tulajdonképpen rotpodra is, és horgászhatnánk akár úgy is. Kérdeztem Csabát, hogy miért ez a metodika, miért ez a bevált módja a botok rögzítésének, és hát a válasz az nagyon gyorsan megérkezett, mert magam is megtapasztaltam, hiszen az eddigi kapások azok rendkívül agresszívek voltak. Szinte némi túlzással a vízig verték a botnak a spiccét, úgyhogy azért a nyeletőfék be van kapcsolva, és Csaba mesélte azt, hogy amíg ők rotpodra letett bottal horgáztak, vagy a vendégeiket így horgáztatták, hogyha nem volt a fék megfelelőképpen beállítva, sajnos rotpodostól, mindenestől a komplett felszerelést vitte a harcsa. Viszont ezeknek az erős, acélból készült, leszúrható bottartóknak köszönhetően a felszerelés a legagresszívebb kapást követően is garantáltan a bottartóban marad. Ezeknek az égbe állított botoknak azonban van egy szépséghibája, ugyanis nagyon sok zsinór van a víz felett, amely persze folyóvízen indokolt, hiszen ugye főleg ha vastag fonózsinórral horgászunk, akkor minél kevesebb van a vízbe, annál kevesebbet tud belekapaszkodni, annál kevesebb nehezékkel tudjuk a végszeléket a helyén tartani. De akkor, amikor ilyen erőteljesen fúj a szél, mint például most, akkor ez egy átok. Egyfolytában belefúj, rángatja a botnak a végét, rángatja a kapásjelzőt, lehetetlen horgászni. Plusz még ahogy belekap a szél, süvít rajta a szél, és meggyőződésem, illetve hát minden ilyen módszert alkalmazó harcsahorgász meggyőződése is egyben, hogy ennek a hangja lehallatszódik a vízbe, és az érzékeny, óvatos harcsák ezt hallva messze elkerülik a végszelékünket. Nos, Csaba erre mutatott egy praktikus megoldást, hogy hogyan lehet a kint lévő zsinór mennyiségét minimálisra csökkenteni, úgyhogy közben ez a zavaró hang ne jusson le a vízbe. A végszelék berobása után hagyom, hogy a mederfenéke süllyedjen, zsinór meglazult, majd lassan hátrálva megfeszítem a zsinórt, annyira, hogy a bot spicce itt ezt a peremet érintse, így könnyedén rá tudom akasztani a karabinerre ellátott, környezetbarát nehezéket a főzsinórra. Hagyom, hogy lesüllyedjen, a zsinórt meglazítom, belehelyezem a bottartóba, majd a kívánt mértékben megfeszítem. Ez tulajdonképpen ugyanaz a technika, mint amit a nagypontyhorgászatban használunk, amikor egy speciális, erre kifejlesztett nehezéket akasztunk a spicc elé, és ugyanígy elsüllyesztjük a főzsinórunkat, csak itt vastagabb a főzsinór, erőteljesebb a folyó sodrása, nyilván ezért kíván nagyobb súlyt, ezért kell a 200 g. De így viszont minden uszadéktól mentessé válik a főzsinórunk, illetve nem adja azt a kellemetlen, fütyülő, sípoló hangot, amitől nem csak a harcsák, hanem mi is megőrülünk egy idő után. Még feszítek a zsinóron, nyeletőféket bekapcsolom és ráhelyezem a kapásjelzőt. Kész. Nagyon föltámadt a szél délutánra, mint ahogy látható. És a legalsó boton viszont érkezett egy kapás. Már nagyon kibekkeltem, nagyon vártam, hogy valami történjen, mert nem volt túl aktív a nap. És egy újabb nagy ponty.
Na, jó napot kívánok! Ez brutálisan nagy ponty. Délelőtt, amikor fogtam az első pontyot, beszéltem Csabával, és mondta, hogy hát ha a pontyok vannak az eretésen, akkor sajnos nincsen harcsa, és mindenképpen azt javasolja, hogy rakjak föl nagyobb csalit, minimum 3 darab 22-es peletet. Hát itt van, fölraktam 3 darabot, és mi lett az eredménye? Egy még nagyobb ponty. Elképesztő. Hát ezen már csak mosolygok. Akkor a pontyot fogtam, hogy teljesen kitakar. Nem kell kitartanom, örök, hogy egyáltalán meg tudom tartani. Biztos veszem, hogy meghaladja a 20 kilót a súlya. És egyben új egyéni Spanyolországban az Ebro folyóból fogott pontyrekordom a kezemben. Hatalmas jószág. Nagy, pocakos, érintetlen vad ponty. Most azt mondanám, hogy nem örülök neki, de ez nem igaz. Baromira örülök neki. Nagyon örülök neki. Harcsákért jöttem, de fogtam egy hatalmas nagy pontyot. Itt van ez a csoda szép hal. Imádom a pontyokat, és imádom a harcsákat is. Itt van ez a hatalmas nyurga. Azzal tisztelem meg, hogy vízből engedem vissza. Ő megtisztelt engem, megajándékozott azzal az élménnyel, hogy megfoghattam legnagyobb ebrói pontyomat. Akkor ez a minimum, hogy ilyen kíméletesen és szépen engedem vissza én is őt. Köszönöm szépen az élményt. Bye bye. Jelen körülmények közepette nem könnyű ez az Ebro peca, bár azok, akik már láttak az Ebro folyóról készült peletes harcsahorgászatot bemutató filmeket, azok lényegesen több halat láthattak az ilyen filmekben. Hát némi túlzással egy köbméter pelet be, és egy köbméter harcsa ki. Ez jellemezte ezeket a filmeket. Lehet, hogy több volt a hal, mint a víz. Na most ebben a filmben eddig nem túl sok halat láthattak a kedves nézők. Ami a legjobban megnehezít a dolgomat és a harcsafogást, az az, hogy a víz hőmérséklete mindössze 14,6 Celsius fok. Ez itt Spanyolországban, ez még hideg víz. A tavaszi harcsahorgászat 16-17 Celsius fokos vízhőmérséklet mellett robban be, de akkor így csettintésre. Viszont ez az 1-2 fok, ez még hiányzik. Sőt, ez a folyamatosan erősödő nyugati szél, időnként kisütő nap, ez végképp nem melegíti a vizet. De mindezek ellenére nyilván bizakodó vagyok, hiszen van még pár nap, bármi megtörténhet. De ami a dolgomat tovább nehezíti, és ugye a harcsák inaktivitását jellemzi, hogy hozzáférnek az eretéshez a pontyok. Most rövid időn belül már a harmadik szép ebrói pontyot fáraszthattam ki, de most már harcsát szeretnék fogni. Viszont amiért nem vagyok elkeseredve, az az, hogy minden egyes ilyen külföldi túrán annyi hasznos, értékes új információhoz jutok hozzá, amelyek jó részét otthon a hazai horgászatban is tudom hasznosítani. Sőt, abban is 100%-ig biztos vagyok, hogy rövid időn belül ez a fajta horgászat a magyar tavakon is létjogosultságot nyer a harcsa horgászatában. Mert lesznek olyan tavak, ahol igenis így módon is lehet majd szép harcsákat fogni. Na és akkor, amiért leültem most az asztalhoz, az pedig egy újabb hasznos praktika, amelyet szeretném bemutatni, hogy hogyan készül az a harcsázó előke, amelyre ezeket a nagyméretű peleteket gond nélkül fel lehet fűzni. Kezemben ez a sárga színű, 60-as fonott horogelőke zsinór. Ezt fűzöm át a horog karikáján,
a horog mérete 4/0. Lerakom a horgot, és visszafordítva a zsinort, a szabadon lévő zsinór véget elégetem, oly módon, hogy képződjön a végén egy kis gomb, egy kis göb az itt látható módon. Ez a perem meggátolja a későbbiek folyamán a zsinór lecsúszását vagy kicsúszását a kötésből. De már is mutatom, hogy miről van szó. Úgy kell beállítani a hajszálölőke hosszát, hogy 2 pelethez a horog alsó pontjától számítva 3 ujnyi hosszúságú legyen az. Míg 3 pelethez, tovább húzom, ez 4 ujnyi hosszúságú legyen. Fontos, hogy a korábban megmelegített, megperemezett zsinór az a horog fülének az alsó részén helyezkedjen el, az itt látható pozícióban. Ma jön a pontyhorgászatban is ismert csomómentes kötés, amely során a szabadon lévő zsinórvéget elkezdem tekergetni a horog szárán, felülről lefelé haladva, de ügyelve arra, hogy a korábban már bemutatott, leperemezett zsinórvég az mindenképpen a menetek felett helyezkedjen el. Ezt úgy szoktam csinálni, hogy a horog hegyéig tekerem le, teljesen mindegy, hogy harcsa vagy pontyhorgászatról van szó. Tehát most ebben a pozícióban tökéletes a menetek száma. Kicsit tömörítem a kötést, rendezgetem a meneteket, körömmel amennyire lehet feltolom a horognak a karikájához, majd levágom a megfelelő hosszúságú zsinort. Ez számomra az ideális hossz, kinyújtott kar mellett a jobb váll csücske. Itt elvágom a zsinort, majd ezt hátulról átbújtatom a horog karikáján. Majd ezt jó erősen meg kell húzni, de ehhez szükségünk lehet egy segédeszközre. Most jobb hiány az olónak a fogantyúja is megteszi. Jó erősen meg kell húzni. Oké. A menetek rögzültek. Na és miért jobb így ezzel a dupla szállal megkötni a harcsázó előkét? Szerintem kitaláljátok. Nincs rajta az a nagy csomó, nincs rajta az a nagy görcs, amelyet egyébként normál esetben a furt peleteken áterőltetve, szinte biztos, hogy addig erőltetjük, amíg szét nem repeszti a peletet. Így simán, könnyedén fel lehet fűzni bármelyik lyukas peletet erre a hajszellőkére, és hát nyilván a végén a felestopper segítségével rögzítve ott is marad. A másik végére már csak egy végfület kell kötni. Ez egy dupla 8-as, egyszer és kétszer átbújtatva, majd meghúzva. Ez atombiztos. Na, így jobban látom. Ennek az előkének a teljes hossza 80-90 cm, de ez sem véletlen, hogy ilyen hosszú. Itt van a hal. Na vajon harcsa vagy point lesz? Ez nem kérdezett, húzta, mint az ökör. Ez jó sok zsinort lehúzott. Látszik az ósó dobján. Maximálisan 20 méterre dobok. Erről hiányzik vagy egy 70 méter zsinór biztos. Bármi is legyen, az erős felszerelés utat mutat neki. Jó, hogy nem talált akadót a hal.
Már erős hal. Az eddigi legnagyobb, ami a horgomra akadt, a 100%. Jön a zsinór süllyesztő nehezék. Ezt valahogy le kellene majd akasztanom. Aha, gyorsan, gyere csak ide. Megvan. Milyeneket bele bólint a botba, ahogy forgolódik a hal. Érdekes, hogy próbáltuk éjszaka is a horgászatot, de egyetlen egy halat sem fogtunk eddig éjszaka. Pedig hát azt gondoltam, hogy az lesz majd a legjobb időszak. És éjszaka sem aktív a hal. Itt van fényes nappal, délután 1 óra, és a horgon egy hatalmas hal. Spanyol halak is későn ébrednek, hasonlóképpen, mint az emberek. De se baj, csak jöjjön. Ez harcsa, már láttam. Az ám bizony szép harcsa. Az eddigi legnagyobb. Csak beletekeredett a másik zsinóromba is. Hiába elsüllyesztve. Fokozza a káoszt. Na végre egy szép harcsa. Egy peletcsalival itt a szájában. Hú, majdnem úgy fart a kezemet. Hiába azért van ereje egy ilyen halnak. Engedd meg a kezemet. Rendkívül hegyes a foga, még a kesztyűt is átharapja. Meg sokkal hegyesebb, élesebb, minden apró gereben foga, mint az otthoni harcsáknak, csak így óvatosan merem megfogni és tartani. Az előbb is kifejezetten kellemetlen volt, ahogy átszúrta a kesztyűmet. Alakul ez a peca. Csak türelmesnek és kitartónak kell lenni, és előbb-utóbb megjön az... Jaj, engedd meg a szemet! Jaj, de egyes a fogad! Előbb-utóbb megjön az, amiért jöttem. Szépen elúszott. Egy egyszerű, de annál praktikusabb csalizási trükköt szeretnék mutatni. Fúrt peleteket használunk a horgászat során. A legegyszerűbb módon egy ilyen hosszú, csappantyús fűzőtűvel lehet a hajszálőkére ezeket felfűzni, de aki próbálta már a fúrt peleteket felerőszakolni a hajszálőkére, az szembesült vele, hogy a csappantyú annyira megszélesíti ezt a fűzőtűt, hogy a visszahúzás során gyakorta kettirepeszti a peletet. Soha eszembe nem jutott volna egyébként, hogy milyen egyszerű a megoldás. Én lándzsás tűkkel próbáltam, de a vastag zsinóroknál ez vagy kiakad, vagy nem beakasztható abba a kis köcökbe. Szóval a megoldás az itt van. Ugyanez a csappantyús fűzőtű, csappantyú nélkül. Ugyanis Csaba letörte, és ettől kezdve ez a probléma megoldva. Felfűztem a 3 peletet a fűzőtűre, majd itt van a hosszú hajszálelőke, a vastag fonózsinórból kötve, és szépen ráhúzgálom a peletszemeket, amelyeket előzetesen átfúrtam. Nincs más teendő,
mint egy peles stopperrel ezt megütköztetni. Gyors és hatékony. Úgyhogy egyetlen egy pelet szem sem esett le, miközben fűztem föl a hajszelőkérezeket. Azt hittem, hogy csak Magyarországon szeszélyes az április. Őrült időjárás van. Ezerrel fúj a szél, fekteti a fákat, hiába süt a nap, pulcsi nélkül megfagy az ember, annyira kellemetlen a hőérzet. Ha nem lennének a zsinórsüllyesztő segítségével a főzsinórjaim elsüllyesztve, akkor lehetetlen lenne a horgászat. Egyszer csak eláll ez az őrült szél. Hát finoman szólva sem optimálisak a körülmények. Nem egyszerű jelen pillanatban halat fogni. Tegnap a vizet úgy elengedték, hogy itt előttem fél méter hiányzott, kilátszódott a csónak alatt a nádtorzs és a hínáros, amelyben most húzom a halat. A víz sem akar melegedni, de végre ma reggel egy harcsa forgódik előttem, még ha nem is óriási. Hát az Ebróban sem születik minden harcsa 2 méteresnek, de lám van utánpótlás. Kezemben szorongatok még egy papírt, amit szerettem volna megmutatni, és tudom, hogy minden kedves horgásztársat, akik külföldre készülnek, érdekli a téma, hogy milyen engedélyekre van szükség annak érdekében, hogy lehessen mondjuk itt az Ebró folyón horgászni. A papír egyik felén látszódik, hogy ez egy Katalónia megyére szóló területengedély, vagy általános engedély, míg a másik felén, ami van, az pedig erre a vízszakaszra, az Ebrónak erre a szakaszára szóló horgászengedély. Tehát 2 engedélyre van szükség annak érdekében, hogy jelen esetben itt horgászhassak. Ennek az ára 29,5, tehát majdnem 30 euró. Viszont a szabályok azok, amelyek kicsit kaotikusak, mert egészen mások a horgászatnak a szabályai mondjuk Katalóniában, mint ahol vagyok, vagy mondjuk más Andalúziában, és így még hosszasan sorolhatnám, szóval ezeknek célszerű utána nézni, de gyakorta azok, akik segítenek mondjuk a horgászengedély kiváltásában, mint jelen esetben például Csaba barátom, aki ezt intézte nekem, bár egyébként online is megtehető,
Szóval nem mindig tudnak egyértelmű és friss, aktuális információval szolgálni a horgászat szabályai tekintetében, mert elég gyorsan változnak. Gyakorta ezzel csak akkor szembesülünk, amikor ellenőriznek. Azért van a papír a kezemben, mert nemrég volt itt egy halőr, nagyon kedves volt, nagyon udvarias és tisztelettudó, és ellenőrzött, semmilyen szabálytalanságot nem talált, de ha akart volna, szerintem bármi bele tudott volna kötni. Azt mondta Csaba mindig, hogy az a jó harcsa, ami fölfelé indul el. Ez most megakasztás után bizony elég morcosan vette tudomásul, hogy hologra akadt, és először bizony fölfelé kezdett el menekülni. Aha. Lehet, hogy a túra végére csak beugrik végre valami monster. Ki fog derülni. Bár most minden hal rendkívül értékes, és minden fogást az adott körülmények közepette kell tudni értékelni. Nyilván valamikor adakozóba folyó, valamikor kevésbé. Pedig sikerült már kihúzni a lábam elé azt a 30-40 métert, amit visszapumpáltam, egy mozdulattal visszakérte. Hú, mekkorákat ránt a zsinórba bele, hogy próbál a mederfenékre visszatörni. Ott van egy tuskó a víz alatt, bár most a víz fölött van egy része, de van annak folytatása még a víz alatt is, nem akarom, hogy beleugorjon, vagy oda meneküljön. Itt a szép hari. Hú, de erős vagy. Ez az. Megvan. Kombináltam a csalit. 2 szem pelet mellé egy fokhajó mandulás tornádó pop-upot tettem. Lám ennek a harcsának ezt tetszett meg.
Köszönöm, Ebro. Köszönöm szépen az élményt. Véget ért ez a túra is, amely során viszont nagyon sok új dolgot tanultam. Nagyon hasznosnak tartom az itt megszerzett tapasztalatokat, ugyanis, mint korábban már említettem, csak idő kérdése, hogy mikor válik megszokottá és elterjedté hazánkban is a haltság céltudatos horgászata során a pelettel való etetés és csalizás. Lehet, hogy mindez sokkal előbb beköszönt, mint gondolnánk. Viszont a filmben látott hasznos praktikákat és információkat felhasználva már a kezdeti lépések is sikeresek lehetnek azoknál a kísérletezőkedvű horgászoknál, akik nyitottak az új módszerek és technikák iránt. Szeretném megköszönni Csaba barátomnak is az önzetlen segítségét, azt a hihetetlen sok hasznos információt, amelyet átadott és megtanított nekem, amit így végül továbbadhattam nektek. Köszönöm, Totó, itt voltál velem, kitartóan, mint az árnyék kísértél, és még szebbé tetted a napjaimat, akkor is, amikor nem úgy jöttek alak, mint szerettem volna, de mindig mosolyt csaltál az arcomra. És végül, de utolsó sorban hozzátok szeretnék fordulni, kedves nézők. Írjátok le kommentben, hogy mi legyen a Legendás Harcsás Vizeken című filmsorozat következő helyszíne. Ez természetesen lehet hazai, vagy lehet külföldi vízterület is. Egy a lényeg, írjátok le, hol készül a következő film, és ha tudjuk, akkor megvalósítjuk. Illetve köszönettel veszünk minden olyan szakmai segítséget, amely még informatívabbá, érdekesebbé teheti ezt a filmsorozatot, mind a kezdőknek, mind pedig a haladóknak.